mondok semmi más, csak amit elolvastunk. Ennyire figyeltek a társaságra. Újra felhívod, és hogyha hirtelen lehűtjük, akkor pedig ilyen gumiszerű nyúlós ideg lesz belőle. Színváltozás az a kezdetekben sárga van, a legvégén majd barna. 119 fokon ment. Folytassák. Nem lehet. De nem értek, nem elmondtam. De nem. De nem így ilyen felfogani, mondani a mert végigviszáként a klinikát nevű gombabetegség ellen használják. Ezért vannak illetve fertőző észreadású bőrgyógyászati nagy mennyiségűként használt fel a vulkanizálás. Egyébként részben a gambát és a részben. Jó, mikor felhasználás törvényeket? Bocsánat, növényvédőszerek, újbarkot. Hölgyeket.